A munka dandárjában van mindenki a Szapa-Fehérvár AV19 jégkorong csapatánál, fogalmazott Ocskai Gábor szakosztályigazgató. Bár a jeges felkészülés csak 6 hét múlva kezdődik, a vezetőség már új fejleményekről is be tudott számolni a csapat keretét illetően. Tóth István, az Alba Volán vezérigazgatója elmondta, a fehérvári jégkorong csapatnak óriási szerepe van abban, hogy a magyar jégkorong sport ott tart, ahol, és nem is szeretnének letérni a megkezdett útról. Ezt a célt tartották szem előtt az új játékosok igazolásánál is. Juraj Durko, valamint Ladislav Szikorcsin a jövőben a Volán sikerekért dolgozik majd, de a csapat megegyezett Magosi Bálinttal, a Dab Dokler csapatától, aki így Újvárosból Fehérvárra teszi át a székhelyét. 2 évre írtam alá, és hát igazság szerint nem nagyon kellett csábítgatni, mert ugye Móligához képest az óriási erőlépés, hogy idejöttek játszani az Ebelbe, vagyis hát legalábbis az Ebel közelébe. És én nagyon örülök, hogy egyáltalán erősítésként gondolt rám idősebb Bocskai Gábor és a menedzsment. Új arc a fehérvári keretben Láda Balázs is, aki szintén 2 éves szerződés kötött a klubbal. Ő Miskolcról érkezik, és abban bízik, hogy minél sikeresebben szerepel majd a csapattal az Ebelben. Mindenképpen jó lenne a legjobbat, az eddigi legjobbat, és akkor el tudom mondani, hogy én is részese lehettem. Hát minél tovább, nem tudom, nem is van az ellenfeleket, mi nem játszottam velük, de gondolom erősödött a tavalyhoz képest a csapat. Tengeren túli játékossal is erősödik a Volán kerete Derek Ryan személyében, aki egy kanadai jobbkezes center, és őt többen is ajánlották Kevin Primo edzőnek. A szakosztály vezetés természetesen az erősítések mellett már az Ebel felkészülésre is gondol, és több előkészületi mérkőzést is lekötöttek már a szeptember 9-i osztrák élvonalbeli bajnoki rajt előtt. Augusztusban fogunk játszani egyelőre fix dátummal 3 mérkőzést, egyet fogunk játszani Nyitrán, egyet játszunk Jesenicét, és egyet játszunk itthon a Jesenicével. Szeptember 1. napján megyünk Znojmóba, ez a Znojmo, ez az az új cseh csapat, aki az Ebelbe 11. csapatként vesz részt. Szeptember 3-án, 4-én lesz az ifja Bocskai Gábor emléktorna, és még augusztus hónapban 2 mérkőzés szerepel majd a programban, ennek az ellenfél kilétét még nem tudjuk. A munka természetesen folytatódik még a játékosok szerződéseit illetően is. Egy külföldi kapussal és 2 légiós hátvéd érkezésével is kalkulálnak, valamint jelenleg Moszkvában van próbajátékon Mihály Árpád is. A keret tehát még közel sem végleges.